Annak nem volt jó. Béla, én nem tudok élni mellettem. Hát hajlá meg. Béla, te nem szeret. Hát, ne hívsz te. Emlékszel, régen mind beszélgettünk. Hát ez így momentán nem igaz. Te beszéltél, te. És te? Én simán szenvedtem. Te sosem mondtad, hogy szeretlek. Hát mert férfi vagyok. Férfi. Biztos, orvosnál is voltál vele. Na ezt hagyjuk. Ezt hagyjuk. Doktor úr, van nekem egy óriási Hallgass problémám. már! Mikor megmutattad neki az óriási problémát, nagyon tudsz Úgy sem voltál, te szerencsétlen. De ott voltam. Ott voltam a váróban, és mindent hallottam. Azt is, amikor azt mondtad neki, hogy és doktor úr, ez már egy hete, így meg van tagadva. Aranyom, neked ilyen gondod nincs. Látnád magad, mikor este kibontod a fűződet, mint egy archív film este a Deltában. Hangalámondás, leszállt a Zeppelin léghajó. Mi a bajod a fűzővel? Az, hogy egyáltalán van. Egyáltalán. Miért tornod? Neked ne alszol. Béla, én úgy gyászolok, ahol a legjobban hiányzol. Megváltsuk egymásra, azok rendben a kapcsolatunk. Hozza a frász. Béla, mondj nekem valami szép. Sör. Mondd, hogy sejmes a haja, hogy az ajkam olyan, mint a piros nyíló rózsa. Rózsa. Ha nem borotválkozol, pont úgy. Béla, egy iszonyatos disznó vagy, és el fogok válni. Nem mondod komolyan? De. Mondom, az a baj, hogy nem mondod komolyan. A családod is. Hagyd a családomat. Az öcsédet mi? Az öcsémet hagyd békén. Kirúgták a rendelődből, mert lefeküdt a betegeivel. Nem igaz. Hát megjegyzem, ő volt a legjobb állatorvos a megyében. A nővérettel mit játszunk rá karácsonykor? Béla, hagyd a családomat. Filozofáltatok mi? Hogy hova lesz a fény, ha leoltjuk a villanyt. Egész este itt rohadtunk a sötétben, amíg a nővéredet meg nem találtam a jégszekrényben. Nagyon jól sikerült karácsony volt. De hát neked mondhatom, mert te semmiben nem hiszel. Ez nem igaz. Miért mit hiszel? Én például azt hiszem, hogy iszok még egy sört. Béla, téged semmi nem érdekel, csak a söröd. El nem olvasod egy könyvet, meg nem nézel egy filmet is. Sosem mondod, hogy szép vagyok. Ja, azt mersznék gyónni. Az már nem szívesen hozok itt az őben. Béla, régen házasságpárti volt. Most már észre sem veszel, míg más nőket vesz felfalsz a szemeddel. Hát tudod szívem, a házasság az olyan, mint a kínai étterem. Miért? Hát az ember rendel valamit, amikor kihozzák, akkor látja csak, hogy olyat kellett volna rendelni, amit a szomszéd asztalnál lesz. Béla, utálom. Én meg ki nem állhatom. Én meg legszívesebben kifutnék a világból. Én meg egy másik bolygóra költözöm. Hát akkor most el fogunk válni. Még van valami. De, hogy ugyan már utánad még egy férfi. És neked? Hogy képzeled? Még egy nő? Tudod, te nem vagy szép, de legalább főzni sem tudsz. Bár a mákos tésztán marha pörköltnek egész jó volt. Hát Béla, te sem vagy egy tigris a lányban. De képtelen vagy felrakni egy karnist, úgyhogy összeírunk. A rohadt életbe össze. Gyere, feküdjünk be. Béla, akarok, hogy boldogát tegyelek. Aha, mikor indulsz.